Szakály Zoltánnak hívnak, 1961-ben születtem Debrecenben, ott is jártam a középiskolát, és az egyetemet is ott végeztem el. Közvetlen a végzés után Budapestre kerültem, és gyakorlatilag az akkori egyes számú katonai kórházban, a tiszti kórházban kezdtem polgári alkalmazottként. Ott egy nagyszerű környezet volt, csodálatos főnökeim voltak, debreceniek szintén, és hát végül is ők fogadtak be, és azóta is a Honvéd kórházban dolgozom. Főnököm Köves Péter epilepsziával és alvással foglalkozott, és így kézenfekvő volt, hogy én is az ő kutatási munkájába, csapatjához kapcsolódtam, és gyakorlatilag azóta is az alvással foglalkozom, hál' Istennek még mindig vele tudok dolgozni. Végső soron 16 éve már, hogy elkezdtük az első alvásvizsgálatot, és akkor még nem láttam azt, hogy ez milyen nagy igényt támaszta az ezzel foglalkozó orvosok számára. Egyrészt maga megterhelő is az éjszakai vizsgálat, hiszen fogadni kell a beteget, fel kell műszerezni, az elektródáknak jól kell illeszkedni. Ez egy szakképzett csapat kiépítését igényelte. 15 év alatt elindultunk onnan, hogy egy poligráfból jelenleg ma az alvás laboratóriumban kb. 22 poliszomnográfiás, tehát teljes körű alvásvizsgálatot végzünk, a járóbetegekkel együtt, akik megjelennek, gyakran eléri a 100 főt. Ez egy olyan forgalom, amely Európában is ritka, és több orvos, 5-en vagyunk, 10 technikus éjszakai kolléga, és további 5 nappali asszisztens és 3-4 irodai segítség van, tehát körülbelül egy olyan 40-50-en vagyunk, ha mindent összeadunk. Én úgy gondolom, hogy ez az alvás labor tulajdonképpen egy elkezdett munkának a folytatása, jelzi, hogy az embereknek mennyire fontos az alvása, hogy jól aludjanak, hiszen a nappali ébrenlétük alapvetően fontos számára. Annak a fejlődésnek, a szenzoroknak, a tárolási kapacitásnak, a szervernek, a kommunikációnak, az adatbázisnak, tehát oly sok rétű igényt és lehetőséget jelent az alvás az ezzel foglalkozó számára, ami hát engem mindig is lenyűgöz, és tulajdonképpen rabja is vagyok.